Észak-olasz körutunk során 2340 kilométert autóztunk, körülbelül 80 kilométert robogóztunk, és sok tízezer lépést tettünk meg. Na és számtalan feledhetetlen élményt gyűjtöttünk. Láttunk 9 tavat, egy 100 méter magasból alázuhanó vízesést egy sziklába vájt kanyonban, Európa második legmagasabban fekvő autóval járható hágóját, a Stelviót, Olaszország leglátványosabb szurdokútjának egy részét, a Strada della Forret. Mindezt 4 éjszaka, 5 napba sűrítettük, 2024. augusztus második felében. Nyilván kényelmesebb lett volna ezt több napra elosztani, de nekünk most csak ennyi állt rendelkezésre. Azért így is volt időnk több ezer fotót lőni és jó néhány felvételt készíteni. Ausztrián keresztül Bécs, Salzburg, Innsbruck, Nauders útvonalon mentünk. Ausztriában tankoltunk, mert az olasz üzemanyagárak magasabbak voltak. Az osztrák-svájci-olasz 3-as határ mentén Svájcon keresztül közelítettük meg első úti célunkat, a Stelvio hágót. Este indultunk a könnyebb haladás érdekében, és reggel körülbelül 8-kor értünk a hágóhoz. A Stelvio nyugati oldalán elmentünk, amíg érdemesnek gondoltuk a látnivalókat. A Rastello alagútnál fordultunk vissza, és a hágó keleti oldalán jöttünk le. Rengeteg motorost, bringást láttunk. Volt, aki lakóautóval is felmerészkedett a hágóra. Nem lehetetlen, de tudni kell, hogy vannak egészen szűk szakaszok, ahol 2 jármű nehezen fér el. Fantasztikus volt az egész az elejétől a végéig. Legszívesebben minden kanyarban megálltunk volna gyönyörködni. A csúcson érdemes felkaptatni az emlékműhöz, szép időben parádés a látvány. Lefelé jövet 48 számozott hajtűkanyar volt jelölve. Az első napban Rézia-tó fért még bele a Stelvio után. Egy 1950-ben elárasztott falu tornya emelkedik ki a tóból. Azóta a tó és az elsüllyedt falu télen-nyáron népszerű a kirándulók körében. Első éjszaka Naudersben szálltunk meg. Azért választottuk ezt a megoldást, annak ellenére, hogy ez ellentétes volt a további útiránnyal, mert így lett ugyan feleslegesen megtett 2x36 kilométerünk, viszont árértékarányban nem találtunk akkor jobb szállást. Nem utolsó sorban a Rézia-tó sokkal szebben mutatott a délutáni fényekben, mint reggel 7 környékén. Nagyon pazar reggelit kínált a szálloda, bőven 4 csillagos volt. Reggeli után útra keltünk. A Molvino-tavat és a Nembiát néztük meg. Elég intenzív volt a forgalom, lassan haladtunk. Molvinóra érdemes több időt szánni, csodálatos a túlátványa is, és a környezete is. Van fürdési lehetőség, vízibiciklizés, ezt még ki is próbáltuk. Minigolf, és a település is nagyon hangulatos.
A Nebbia-tó közel van Molvénóhoz, így egy rövid időre még megálltunk, mielőtt a Gardatóhoz autóztunk. Körülbelül 1 órát töltöttünk itt, kényelmesen körbesétáltuk a tavat. Késő délután érkeztünk Riva del Gardába, ahol 3 éjszakát töltöttünk. A szobánk mesés volt, azt hiszem az eddigi legszebb. Fontos, hogy a szállodának 2 épülete van. A főépület szerintem simán 4 csillag, de szemben egy jól láthatóan felújításra szoruló épület is a szállodához tartozik, ahol a szobák látszólag nem ezt a színvonalat képviselik. Este könnyes sétát tettünk Rivában. Szépek voltak a fények. Reggeli után megnéztük a Varone vízesést. Úgy terveztük, ha esős időnk lesz, akkorra szórjuk be ezt a programot. Ide kötelező tartozik az esőkabát, mert a 100 méter magasból sziklák között alázuhanó vízesés nem hagy szárazon senkit, még esőmentes időben sem. Így, ha már ázunk, akkor ázzunk rendesen. Hatalmas élmény volt a vízesés, és egyben félelmetes is. Gyönyörű kert is tartozik hozzá. Egyébként nem volt hideg, de a végére térdigázva már nem volt nagy melegünk. Mire kicsit rendbe szedtük magunkat, az idő is megnyugodott. A Tennó-tavat vettük célba. Egész nagy parkoló tartozik hozzá, ami fizetős persze. Parkolótól rövid sétával, lépcsőkkel tarkított úton lehet eljutni a tóhoz. Fő látványosság a tóban lévő kis sziget. A borús idő ellenére is gyönyörű volt a vízszíne, napsütésben biztosan még magával ragadóbb. Körbesétáltuk, így átmentünk a tó másik oldalán lévő függőhídon is. Az estét ismét Riva del Gardában töltöttük, bókláztunk a szűk utcákon, központban és a tóparton is. Reggeli után sietünk robogót bérelni, hogy a betervezett programok mind beleférjenek a napba. Bérlést követően útvonaltervezésnél láttuk meg, hogy a Strada della Forra, amit annyira szerettünk volna megnézni, le van zárva. Nem csak aznap, nem csak pár órára, hanem teljesen.
Nem villanyozott fel bennünket ez az infó, mert a robogót is leginkább azért béreltük, hogy könnyebb legyen átmenni ezen a gyönyörűnek mondott úton, és ott álljunk meg bámészkodni, ahol jól esik. Így újra gondoltuk a napot, és a Ledrótó felé vettük az irányt. A kemping udvaráról van a feljárás a Panchina Gigantéhoz, az óriás padhoz, ahol csodás panorámapont található a tóhoz. Jó hír a fotózkodást kedvelőknek, hogy még mobiltartó is van kialakítva a szívecskénél és a padnál is, hogy könnyebb legyen szelfizni. Körberobogóztuk a tavat, több megállópontot beiktatva. Pár csepp esőt is kaptunk közben. A hőmérséklet jó volt, de a robogón azért kellett a réteges öltözék. Ezután Limonessul Gardába mentünk. Alig találtunk parkolót, olyan sokan voltak. Ebéd után kicsit sétáltunk a parton. Mivel itt már jártunk korábban, most az olyan céltalan barangolás volt, kicsit magunkba szívtuk a hangulatot. Aztán mégsem hagyott minket békén ez az útlezárás. Mivel nem voltunk messze, úgy döntöttünk, nézzük meg, ha nem jó a netes információ. Sajnos jó volt. Nagyon elszomorodtunk, mert az előzetes infók alapján fantasztikus élményt kaptunk volna. Aztán tovább gondoltuk, hogy mi a helyzet a másik irányból. Így elmotoroztunk Pievéig. A La Forra étteremig semmi gond nem volt, addig lehetett menni járművel. Ott láttuk, hogy gyalogosan jönnek-mennek az emberek az úton, így a világ 8. csodájának titulált út egy részét mégiscsak láttuk. Az út további része kőomlás miatt teljesen le volt zárva karbantartás miatt. Rímába visszarobogva el is telt a napunk. Mesés szállásunkat elhagyva reggel elindultunk hazafelé, közbeiktatva a Braies-tavat. Mi ugye főszezonban voltunk, augusztusban. Informálódtunk előre, de bizonytalan volt, megyünk-e, ha igen, mikor érünk oda. Gyakorlatilag ez még aznap is kiszámíthatatlan volt, akkora dugóba keveredtünk. Így nem foglaltunk előre semmit. Sem parkolót, sem buszjegyet, semmit. Tudni kell, hogy ha nincs előre foglalt parkoló a tónál, akkor autóval 9:30 és 16 óra között főszezonban nem engednek fel a tóhoz a bekötő úton. Busszal lehet csak megközelíteni ezen időszak alatt a tavat, arra is előre jegyet kell váltani. Online vagy a helyi turista információs pontnál. Mivel nekünk nem volt parkolófoglalásunk, így 16 óráig megnéztük a Landró-tavat, a Trecime panorámapontot és a Dobbiaco-tavat.
Aztán 16 óra után fel tudtunk menni a tó melletti parkolóig autóval. Körbejárható a tó, érdemes is mindenképp ezt megtenni, 2-3 órás program minimum. Nem lehet szavakba foglalni a látványt, csodálatosan szép. A körút során látott tavak közül talán ez volt a legmagával ragadóbb. Este 19 órakor indultunk haza, Ausztrián keresztül Grác felé. Köszönöm, hogy megnézted a videót, ha tetszett, ne felejts el visszajelzésként nyomni egy lájkot, iratkozz fel YouTube csatornámra, és kövess be Instagram, illetve TikTok oldalamon. Találkozzunk a következő videómban is, mert barangolni jó! Végezetül pedig néhány kedvenc fotó.